Hölgyeim és uraim, hatalmas nagy szeretettel köszöntök mindenkit, én Kaci vagyok, ez pedig itt egy Summer Game Fest élő adás. Nagy-nagy szeretettel köszöntök mindenkit innen a még költözésből megmaradt kupleráj közepén. Remélhetőleg ezzel együtt a képpel és a hanggal minden rendben lesz. Ezt erősítsétek meg nekem, legyetek olyan kedvesek. Másfél perc van az élő közvetítés kezdéséig, és együtt fogjuk végigizgulni Geoff Keighley Summer Game Festjét. Ugye ő az, aki elhozta nekünk a The Game Awards-ot, és ott ugye az év végén általában nagyon durva bejelentések szoktak zajlani. Hogy ez a Summer Game Fest mi lesz, azt nem tudjuk. Előjáróban azért annyit elárultak, hogy ne itt számítsunk a GTA 6 leleplezésére, meg ne itt várjuk a FIFA 28 leleplezését. Ugyanakkor azért szerintem lesznek itt is olyan dolgok, amiknek örülhetünk. Ha más nem, akkor legalább olyan fronton, tehát olyan játékokat legalább mutatni fognak, amiket már láttunk korábban. Elsősorban ezekre helyeződik majd a hangsúly, azokra a játékokra, amiket már láttunk korábban, de most egy kicsit többet mesélnek róluk, egy kicsit húztam a fényem, mert még a lámpáim nincsenek itt, de remélhetőleg így már jó lesz, és mindent látni fogtok. Úgyhogy meglátjuk, hogy mi a helyzet. Nagyon izgatott vagyok. 15 másodperc. Nagy szóljon. És át is megyünk ide a Watch Party felületre. Ha kevés a hang a streamen, akkor szóljatok. Szia Bet! Szia RP! Sziasztok mindenki! Na nézzük! Azt mondják, hogy lehet, hogy ilyen ember bántónak találja majd azt, ami történik a képernyőn, úgyhogy mindenki csak saját felelősségre kövesse a Summer Game Fest adását. The man, the myth, the legend, Geoff Keighley. A live showcase of what's next in the wide world of video games. We are live here in Los Angeles, and whether you're streaming from home or watching inside an IMAX theater, welcome to our Van, ahol ezt IMAX moziteremben közvetítik? Na mondjuk oda beülnék. Games you love, be joined by special developer guests. And yes, have a few surprises along the way. Azt mondják, hogy lesznek, azért meglepik, jönnek majd fejlesztők. It's a true cross-industry showcase. Whether you play on Xbox, PC, PlayStation, Switch or mobile, we'll have games for you. Minden is lesz. Tuti mesélnek egy kicsit a Diablo Immortalról. Nagyon fura ez a füves háttér. Ez vajon full green screen? You'll get introduced to exciting new worlds, new teams, and we'll make room for small independent developers who we think deserve vagy egy full épített if we do this right, lett valaminál. discover a few new games to put on your wish list. And even if you don't get valószínűleg green, de nagyon szépen le van választva róla. You're not going to get everything today, but we've got a lot of great stuff. So let's get started. Over 30 years ago, Capcom Street Fighter. Na nézzük, Street Fighter 6. Ezt ugye láttuk nemrég a PlayStation Showcase-en, vagy State of Play-en. And right now, we're excited to officially confirm a character coming to the game and show you the exclusive first gameplay footage. Enjoy! Na, szóval kapunk gameplayt, és megerősítenek egy karaktert Street Fighter 6-ban. Én nagyon kíváncsi leszek, hogy milyen irányba viszik el ezt a játékot. Ugye a State of Play-en láttunk egy ilyen 3D TPS világbeli mászkálást a 2D fighting mellett. Gi! Ott is van. A dobás. Ki a szinkron hangi vajon? Sonic Boom, azaz? Tetszik ez a rajzolt, ilyen képregényes, ilyen bum bum pow grafika, szerintem az jól néz ki. Ez jól lesz Street Fighternek.
Double Trouble. És ilyen pillangókéses fésje van. Ilyet én is akarok a szakállamhoz. Szóval előző generációra is jön, meg PC-re is jön a Street Fighter 6, valamikor jövőre, azt nem tudtuk meg, hogy most akkor lesz a TPS városba mászkálás. Aha, hogy cool is írja, szerintem is olyan lesz, mint mit tudom én, a Dragon Ball-ba, hogy ilyen, van egy ilyen hub, ahol lehet sétálgatni. Na, Focus Home Entertainment, Tindalos, Tantalus bázis 2200 előtt 2 évvel. Ez a Callisto projekt. Locate the comsat relay and bring it back online. We found the relay, but there was a problem. 10 percben van csak az adás. Get that door closed now, Private. Close that gate. Nothing gets in here. Ray didn't make it. Ez a játék ugye eredetileg a PUBG univerzumában játszódott volna. Én nem is értem, hogy mi az, hogy a PUBG univerzuma, hiszen ez egy realisztikus lövölde. És aztán valahogy kinőtte magát egy ilyen full alienes, Ridley Scottos, kicsit szörgyös, exoskeletonos, holdbázisos zombivadászatba. Teljesen nem értem, hogy ez hogy lehetett valaha is a PUBG univerzumában játszódó játék. Callisto projektet mondtam, de Callisto protokollra gondoltam. És aztán ez tökre nem az. Mert hogy ez egy effektív egy alien játék, de a Callisto projekt is tök hasonló design. De hogy ez effektív most egy alien játék. Javítsatok ki, ha hülyeséget mondok. De hogy ezek most xenomorfok, tehát hogy... Annyira rajta voltam a Calliston, mert annak egy tök jó trailerre volt a State of Play-en. Fireteam DLC. Erre tippelnek sokan. Igen, tudom, hogy már nem a PUBG univerzumban játszik, csak mi az, hogy PUBG univerzum? Tehát, hogy önmagában, én már ezt megkérdőjelezem. Aliens Dark Descent. Hoppá! Szóval Aliens Dark Descent előző generációra is jön jövőre. A gameplayből még nem láttunk semmit, de World Premiere. Oké. Fognak róla mesélni. Today, I am thrilled to get to show you the first raw gameplay alongside its creator, Glenn Schofield. But first, here's the quote-unquote Schofield cut of the brand new trailer with a little more gore. Oké. Szóval... Striking distance, akkor ez a Callisto, ugye? Szóval ez most a State of Play-es trailerhez hasonló lesz, de Glenn Schofield vágat, igen. Szóval ez a Callisto protokoll, ezt ugye a Glenn Schofield, akinek a Dead Space játékokat is köszönhetjük, ő van mögött a játék mögött is, úgyhogy Dead Space vibe egyértelműen. Jól néz ki az a játék, de én annyira beszerű vagyok, hogy a trailert töröttegek. Szóval ez valószínűleg egy még parább trailer lesz, mint amit a State of Play-en mutattak. Adjunk rá hangot? Na megnézzük így milyen. Magamhoz meg egy kicsit közelebb veszem a mikrofont.
Aha, itt több... Erre nem emlékszem abból a trailerből. Itt több a para, több a zombi, több a fura lény. I just love that last part. Gives me chills every time. De ronda vagy az anyám úristen. TPS-ben nem annyira félelmetes, mint FPS-ben, én azt vallom. Aztán persze a Returnal közben meg így remegett a kezemben a kontroller, de... Mekkora szája van! Még több hangot tegyünk rá? Hát már ennél többet már hova? Már nem fogok hallatszódni én se. To your new home. Elhiszem Darklusnak, hogy halk, de... A játékhang jó volt. Kicsit akkor visszaveszek belőle. Magamra is? Hát fullon vagyok, fiú. Hát, akkor magadnál hangosítsál. Ha én is halk vagyok, meg a játék is, akkor magadnál egy kicsit a hangerőt tekerd fel. No. Itt van az öreg Glenn Schofield. Yeah, thanks, man. Thanks for having us. I really do appreciate it, Geoff. And you know, for a Menő second, just give me a csukája second. van. You know, I want to thank you Szia, Csiri! for all you've done for the game industry all these years, man. I think I've known you like 16, 17 years now, and you've been an ambassador. You've amplified new games, new studios, and I just wanted to thank you. I really do appreciate it. Aj, nagyon cuki ez a Glenn Schofield. I know, but I appreciate that. Thank you so much. And yeah, it's so fun to do these shows and to show this game. So people saw the trailer, but what I'm so excited today is that you just brought a raw gameplay sequence. This game is in development and people are going to be blown away, I think, when they see it. But tell us a bit about what are we going to see today? Na, Yeah, mesélj we egy got a kicsit couple a... minutes of, like you said, like raw gameplay. It's Na, two most segments hozott, in the mindjárt meg first fogunk half nézni of egy the game. gameplayt, egy ilyen One is the kvázi med bay, vágatlan another one is the gameplayt. power station, and you're going to see some new enemies, some brutality, some just about everything. We're showcasing a new weapon called the Grip. Okay. It's like a gravity gun, but it picks up the enemies and it shoves them into giant fans. It rips them apart. It's great. Okay. And then check out the nice ending we have, where we you know, we usually will kill our main character Jacob, and in a very unique way. And just for a second, I want to thank the team, man. Like you said, through COVID, through everything else, the dedication, the hard work. You guys are amazing. Darkus kérdezi, hogy mik lesznek a Game Pass-ban, arról lesz a szó. Szerintem nem most, azt megtartják majd a vasárnapi Game, vagy Xbox Bethesda Showcase-re, igen. De vasárnap este azt is élőben együtt nézzük. Let's let the footage speak for itself. Glenn Schofield, striking distance. Here it is, the first gameplay of the Callisto Protocol. Na nézzük. Szóval ez most effektíve gameplay. A trailerben is láttunk már szerintem gameplay jeleneteket, de ez most a játék. Nyilván ez még egy fejlesztés alatt áll a játék. Itt-ott valószínűleg ki van csicsázva. Aha, ez ilyen Patient Zero elszabaduló zombinak tűnik. Akkora a nyakunkba fog ugrani egy zombi. Jó, nyilván direkt lőtte a térdét, hát ha leszakad a lába is. Jó, szóval a szörnyeknek lesz egy ilyen full dinamikus sérülési modellje, le lehet szakítani kezüket, lábukat, van nyilván közelharc, felrobbantani a fejüket. Jó, ez így menő, hogy a szörnyeknek szétszakadnak a végtagjai. És aztán még rá lehet büntetni. Oké. Miért vagyok ennyire sárga a képen? Szóljatok már rám. Kicsit javuljak meg. Temperatúra.
Na, így már nem is vagyok olyan sárga. Valamiért elfelejti a kamerám a beállításokat. Oké, és akkor már nem ilyen börtönviselt ruhában vagyunk, hanem ilyen Dead Space-es kicsit exosuitban. Ugye kérdezitek, hogy ez a Dead Space hasonló nyilván a Dead Space-hez, nyilvánvalóan a Glenn Schofield-nak köszönhetjük a Dead Space játékokat, úgyhogy nyilván a Dead Space életérzést próbálták itt visszahozni, csak egy másik játéknévvel. Hogy bekapta a daráló? Azt a betyár. Oh my god. That just happened. All right, moving on. This October, Call of Duty Modern Warfare 2 arrives. Na, ugye a héten mutatták be modern day action game, and today we're about to show you the world premiere a of its Modern Warfare gameplay 2-t. with a level playthrough. To tell us more, let's head to the port of Long Beach to check in with Jó, Johanna a Ferris, Callisto, the head a of Call of Callisto az Duty. nekem nagyon tetszik. És akkor most megnézzük a Modern Warfare 2-t, és mutattak belőle végre gameplayt. 2019, Modern Warfare changed everything. And on October 28th, we usher in a new era of Call of Duty with the launch of Modern Warfare 2. We are back, we are bigger, and we are bringing the entire team. Price, Gaz, Soap, Alejandro, and of course, Ghost. We needed a stage big enough to debut Call of Duty in a whole new way, inspired by the world we're about to enter. Oil rigs, cargo ships, and staggering odds are just the beginning. Here is Modern Warfare 2. Amúgy, hogy a Call of Duty annyira nem tud megújulni, hogy kihozzák a Modern Warfare remastereket, és aztán visszamennek, és megint Modern Warfare 1-nek meg 2-nek nevezik a játékokat, és visszahozzák ugyanazokat a karaktereket. Mármint, hogy nyilván nagyon jó volt akkor a Call of Duty, csak hogy... Akkor ez miért nem lehet... Értem, hogy van a God of War, meg a God of War 2018, de most már, hogy van Modern Warfare 2, meg Modern Warfare 2 2022. Erőltetik ezeket a vízes jeleneteket, de már a trailerben sem nézett ki jól a víz. Oda kellemetlen az a víz, gyerekek. All shadows, the missile is on this platform. I want full containment. Got 3 AQ internal. Jó, szóval az elvileg gameplay videó. So, cut right clear through. Nyilván senki nem várta, hogy animációval nyíljon ki az ajtó egy kodban, de... Mondjuk belínelhetett volna, ha lehet línelni. De úgy látom, nem lehet. Brutális nagy a köd, mert megteremti a hangulatot, illetve nem kell kirenderelni semmi mást. Szóval ez a Quake 3 motor még mindig el tudja vinni. Nem is értem, hogy miért erőltetik. A Vanguardnál is Laura Bailey-t leszerzítették szinkronhangnak, meg ilyenek, de egyszerűen nem tudnak összerakni egy tisztességes kampányt. Jó, az biztos, hogy ez a flash effekt, ez annyira CGI volt, hogy beszart. Tehát, hogy meg se fogja közelíteni a flash ezt az effektet. Amikor bedobod egy szobába. Mármint, hogy
Félreértés ne essék, nem akarom fikázni a Call of Duty-t, de ezek annyira ilyen túl játszott, túl erőltetett dolgok. Lenne egy tollom, meg egy szeruzám, már értetelnék. Na nézzük. Szia Jimmy! Nem, majd erről beszéljünk, ha lement az egész. Szóval, hogy az ember vagyok, aki nagyon szerette régen a kodot, és amúgy most is, amikor leülök, akkor ideig, óráig amúgy tök jól elszorokozom a koddal. De élettelen a kampány. És hogy nem ilyen lesz a gameplay, és nagyon szeretném, hogyha valaki majd megcsinálná, hogy ezt mellé teszi gameplayben, hogy ez hogy fog kinézni. Szóval kicsit azt érzem, hogy a Fish AI, amikor Anno Ghostot bejelentették, hogy elképesztő dolgokat mondtak, és aztán közepesen kellemetlen lett az egész. Biztos voltam benne, hogy úgy mozgott annak a pilótának a feje, hogy biztos volt, hogy ő meg fog halni. Tehát, hogy aki vezette ezt a hajót, annyira tipikus, ilyen akciófilmes "Move the goddamn ship, sergeant!" Tipikus ilyen Humvee-ba agyonlövős izé. Na, ezt láttuk a trailerben is, ezt a jelenetet. Amikor ez lesz a fancy, hogy csúszkálni fognak a mindenféle ilyen tárolók, meg konténerek. Miért váltaná át itt bárki shotgunra? Senki a világ életben nem váltaná át shotgunra egyetlen játékos sem. Meg ez a... Ez a crosshair placement vállalhatatlan. Miért a földet nézi? Szembe lesznek az ellenfelek. Nem is találta el, ez valami full megscriptelt konzolos gameplay, ahol nem rángatják az egeret, de maguktól meghalnak az ellenfelek. Azt közelítőd már le. Jó, ugye szokásos, nem lesz élet, hanem ilyen kétszer meglőnek, meghalsz, visszatöltődik a HP-d, amikor bevészik a képernyő. Az, hogy már a trailerben se tudnak stabil 60 FPS tartani, de szerintem 30 se volt, ott úgy beröszögött, amikor ott jött az a víz. Azt majd visszanézzük a trailerben. Minden trailer, ami kikerül, az... és érdemes arra, azt ki fogjuk tenni a GameStar.hu-ra is, ami van 4K-ban, az 4K-ban, úgyhogy érdemes lesz majd ott visszanézni, mert itt a streamben mi egy streamet nézünk, és annak egy lebutított változatot streameljük tovább, úgyhogy érdemes ezt megnézni. Szóval október 28-án jön az új kod, és
That's what we're talking Már about. elő lehet rendelni, Joining us now, hogy up from hozzáférjetek a Long Beach. bétához. Johanna, great to see you. How's everything? Én Great to have azt you with us, mondom, and also hogy Geoff from Infinity ha már Ward. So, we saw the ilyen first Call of gameplay. Duty-s Thanks for that extended izével sequence. élhetünk. Looks incredible. Geoff, tell us a bit about that mission. Ilyen makarovos Remember No Russian, hogy Remember No Pre-Orders. John Price and Gaz Garrick. You know, they're not actually in what we just saw today, but they're returning members from 141, and then the other two characters that you may recognize from the older franchise that we're reimagining are Simon Ghost Riley and of course Soap John McTavish. And then a couple other new characters in here that we're really excited that we got to. Szia Joker, for nincs this game. boltunk, First, vagy azt hiszem, hogy Commander Philip nincs. Graves and Mexican Special Forces Colonel Alejandro. And Alejandro, I gotta say, it's a character we're really excited about. He's a guy who's super capable. Nem tudom, éle még a piactér, majd Csiri Task Force 141. But as far as the levels concerned, you know, this, kisegít. I gotta Azt shout out elvileg to- van még to pár IW. pólónk, You know, this was a tremendous collaboration meg across magazinunk all of a régiekből. different, disciplines. As you saw everybody coming together, some really piactér.projekt0809.com. and you know, you saw Van. the wind Van még and régi GameStar the, póló. animations and A GameStar the arm awesome is még van sound például, ha design. már And Call of of course Duty-ről our new water beszélgetünk. tech, which is actually pushing the boat in different directions. It's creating a Köszi, physically Skull. dynamic environment, allowing for the cover you were seeing. In certain cases, you could be behind cover, and then suddenly that cover would shift and leave you exposed, but it also leaves the enemy exposed, creating this emergent gameplay. So again, I'm very excited. Just can't wait that I'm so excited that we get to show it off today. And that's Na, just a hint of where azt things mondja are gonna közben go. a Johanna, tell us a bit nagyon about kedves Call of fiatalember, Duty hogy overall, elképesztő Modern Warfare új 2, water obviously. tech. We're so excited Hát that a you're back water this az year. szerintem We've got lots going on across Call of nagyon Duty. béna What can we volt, expect from de you? mindegy. És hogy shifting covers, elbújsz a fedezék mögé, és aztán így elmegy a fedezék, mert elhimbálózik a hajó, és akkor majd nem leszel fedezék mögött hirtelen. Ez multiba biztos nem lesz. A 6 órás csőkampányban meg... Okay. Of course, there's a lot of chatter and interest about the new Warzone experience. We're affectionately calling it Warzone 2.0. There will be a standalone experience of Warzone for current existing players as well. So we're going to sort of feed the entire community there. But all eyes on the 28th. And again, I think the collaboration has just been incredible. Everybody's so excited for Task Force 141. Warzone coming to mobile as well for players on the go. We're on Steam, as you know. I mean, so it's just a big moment, and there's going to be a lot more to come in the months. Jó, nyilván nagyon izgi lesz, főleg úgy, hogy az Activision-t megveszi a Microsoft, de ugye jön a mobilos Warzone, Steamen is elérhető ez a játék, de drágább lesz, mert 70 eurós játék lesz. Ez most minden 70 eurós játék lesz. We will get into the details of Warzone 2.0 for sure. It will be an extension of the Modern Warfare 2 universe. Yeah. So all the more reason why we think this game, this moment is such an important title for all of us looking ahead. And like we said, we're having a bold vision around the entire future for the franchise. So we're in position. We're really excited. Annyira szeretném elhinni ezt a bold vision-t, hogy hatalmas nagy terveik vannak, de közben meg visszamegyünk egy 10 évvel ezelőtt játékhoz, és 10 évvel ezelőtt népszerű karaktereket próbálunk megint, vagy hát azóta nem tudtunk menőt csinálni. Na mindegy, újabb World Premiere, lesznek azért itt bemutatók, gyerekek. Na nézzük. Microids. Ott is van. Na, ki lesz az első, aki beírja a cseten? Na. Na. Flashback. Skull megpróbálja leleplezni, debunkolni a dolgokat. Flashback 2, 30 évvel később mindenhová is, még idén télen
megkapjuk, Switchre is All right, jön. let's turn back time. Back in 2017, we announced Witchfire at the Game Awards. Almost 5 years later, I am so excited that the team at the Astronauts in Poland has put together an in-depth look at the gameplay of this dark fantasy first-person shooter, which will enter early access soon. I am so excited to play this, and I bet you will be too after you see this. Szóval ezt a Witchfire-t, ezt bejelentették 5 évvel ezelőtt, és majd Early Access lesz belőle nem soká. Árpi is írja, hogy kedvenc Amigás játéka volt a Flashback. Na hát gyerekek, akkor még idén vissza lehet nézni minden platformon. Jó, ez kicsit ilyen Dark Fantasy Destiny. Aha, szóval lehet, vannak mindenféle varázslatok, be lehet őket fagyasztani, lehet őket lögdösni, lehet dodge-olni, az ellenfelek fegyverrel lövöldöznek, de ilyen középkori páncélban vannak. Ja, ez jól néz ki egyébként. Vannak speckó effektek, chain lightingozni lehet, gránátokat dobálnak. Fogok játszani a Gotham Knights-al? Szinte biztos. Most tudom, hogy ilyen a metascore-t próbálom a reveal trailer alapján megjósolni, de látszólag a gameplay az rendben van. Tehát, hogy szinte biztos vagyok benne, hogy nem lesz Destiny 2 szintű a gameplay, mert szerintem a mai napig kb. Senki nem csinált olyan gameplayt, mint a Destiny 2-ben van, de jónak néz ki, és jön az Epic Games Store-ba, Unreal Engine-nel dolgoznak, és wishlistelni lehet Early Access. Az Atomic Heartra nagyon kíváncsi vagyok, nem tudom, hogy itt mutatnak belőle valamit. De ez izgi. A Witchfire izginek tűnik. Na nézzük. Újabb World Premiere, újabb bemutató. Fallen Leaf. Ez ez Troy Baker. Ez Troy Baker hangja, gyerekek. Solace, everything okay in there? Ugye? Nem csak halusztam. Troy Baker, ott van, mondtam. Nem tudom mi ez. Something is going on here, and I need to know what it is. I need to know what that is. And look who it is. Troy and Roger in person. Guys, this is so fun. The fact that you're working on a game together. What a cool team up. Welcome to the show. Good to be here. I got to ask you guys, who are your characters in this game? Well, I get to play Imádom a ezt a character csávót. named Wyatt Taylor, is a medical officer who's stationed at this base, Fort Solace. And it's the epicenter of this mystery that we'll discover and uncover as we go through the game. And of course, my character will be at times in opposition with Roger's character. The battle we've been waiting to see. Every once in a... Yeah. Oh, man. Ugye Roger Clarknak is, ugye például Arthur Morgannek a szinkron hangja a Red Deadben, de elég sok játékban találkozhattatok vele. His job is to make sure that none of the equipment breaks down while it's on their graveyard shift. The graveyard shift meaning Mars and Earth are really far apart from each other and their orbits around the sun. So help is not a simple call away. I gotta ask, I think a lot of people will see this thing and they'll probably wonder,
it's a new team, right? Independent studio in Europe that's making this, but with huge production values. I'm curious, like, how did you guys get attached to this? Tell us a bit about the background. I will say that 2020 to me was the most impactful year for games. It was the first, I mean, obviously we had this unprecedented event with the pandemic, and that forced the way that we looked at society, but also the way this industry 22-nek néz ki, közben szerintem 45. Legalább. Hány éves ez a poli? And so, just like anybody else, we got reached out. 76, 46. With this brand new studio, said we'd like for you to consider being a part of this game, and he walked me through a very brief description of what the experience was going to be like. And in the very beginning, he said, 36 évesen így we want this kinézni, to mint feel, 46 évesen. it's a tight thriller. We want it to feel like Dead Space meets Duncan Jones' Moon. And I was like, sign me up. I'm into that, absolutely. And full like performance capture and everything. Yeah. Absolutely. New studio, brand new energy, and of course, I get to work with one of the best in the business. And me. I get the privilege of getting to see this guy and watch him in action. I love to work, and I love the challenges and all the new innovations that this medium provides to performers. We can't wait to show you what we've been working on. Yeah. I think it's going to I guess I've seen some of the behind the scenes and the performance capture, Unreal Engine 5. I mean, it looks absolutely phenomenal. Can you give us a hint about the gameplay? Like, what are we going to do in this game? Yeah, the verbs are always important. So we're going to let the game speak for itself. We'll be showing you more later on. But this is a game where you as the player, you're going to be exploring, you're going to be discovering. Like we said, it's a very tight thriller. So you're moving very fast-paced through this world. There'll be multiple locations, multiple ways for you to traverse, which we're excited to show you about. And then the narrative is a huge element to this. They didn't waste any resources on the performance for sure. I got to tell one quick story, if I can. It was one of our favorite moments. There is a lot of action in this game, and that was at the forefront of this. And to speak to the performance capture aspect, we brought in an incredible, I got to give him a shout out to Nathaniel, our stunt coordinator, who walked us through and really approached this in a completely different way than anything I've ever done before. And he says, I want to know the story of this fight. And so Roger and I sat down, we said, these are who our characters are. And he goes, give me 1 hour and I will come back to you with the story of this fight. And after an hour, he comes to us and he goes, it was like a recovery program. It was 12 steps. And he walked us through this incredible fight. And about halfway through it, I started tuning him out. And I was like, hey, man, I just want to let you know I've got no ego about this, but I can do a lot of things, but I can't do this. And he grabbed me by my shoulders and he says, oh, you can. You will. And it's going to be glorious. And we did. Like there was a lot of trust, and it worked out. Yeah, I mean, we're excited big about stunts. I mean, this is so cool to see. It's an independent studio doing this, teaming up with you guys. We can't wait to see more. Troy, Roger, thanks for joining us here. Happy to be here. Jó, nagyon menő. Ezt írjuk föl. Tudom, hogy nagyon sok skifi, thriller, horror játék jön, de ezt írjuk föl, jó? Mert This one is going to grab you. We are so honored to debut it. Na, ez valami démon gyilkolós brutál lesz. FPS. Na gyere, de most már legyen zúzás, ha bemondták az öreg Mick Gordont. Mennyi skifi játék lesz, srácok? Az összes. Az összes holdbázist, meg űrhajót, mindent fel fogunk fedezni. Jó, ennek a trailerét nézzétek majd vissza, mert itt látom, hogy szétesik, de ez biztos, hogy tök jól néz ki. Értelmetlen ez a kamera így. Rutina neve. És jön a Game Pass-ba, azt nem tudom, láttátok-e ott jobb alul. PC, Xbox.
and is now officially back. I can't wait to see 10 éve jelentették be ezt a Now it's time to játékot. check in with a very special guest who's been in his De amúgy fair share az, of hogy video games, including most bemondják, recently Fortnite as the foundation. hogy Mick Gordon. Wayne Johnson, welcome to Summer Game Fest. How are you? What's up, everybody? And what's up, Geoff? Nyilván egy edzőteremből kell a Rocknak bejelentkeznie, honnan máshonnan. And everybody inside the epic IMAX theaters. Dwayne Johnson here, coming at you from my Iron Paradise, the very hot and sweaty and smelly Iron Paradise, powered by, of course, Zoa Energy, the #1 fastest growing energy drink. Nyilván be kellett mondani You guys know me a saját energiaitalát. La Roca in Spanish, Uncle Handsome, sexiest man alive, big drink energy. Always room for a cheesy joke. There's always room for the extra large cheese pizza, especially when I'm delivering, and I deliver them often. You guys also know me as the greatest and most electrifying surprise in gaming that happened. You know me as the Foundation. And I gotta tell you guys, #1, thank you so much for the crazy response of me becoming the Foundation, but also I gotta say that, you know, I've had such a pleasure working with Epic Games and the teams over there, and we cannot wait to show you what we have in store for the future. And speaking of the future, in the future, you will also know me as Black Adam. Black Adam, as millions of you know around the world who know the Black Adam mythology, he is ruthless, he is unstoppable. And for those who don't, I always like to say a quick tutorial is this. Black Adam has the powers of Superman, but the only difference, well, there's a few differences, but one of the biggest differences is Superman's weakness is magic, and Black Adam's, one of his superpowers is magic. So you do the math. October 21st, I cannot wait for you guys to see Black Adam. Október 21, egy héttel a kod előtt. You guys will finally see the hierarchy of power in the DC universe change. It has been an honor to become Black Adam, and it is a role that's in my DNA and that I was born to play. I was born to play the Man in Black, and I'm honored to show it to you guys on October 21st. So until then, stay healthy, stay safe, stay focused, keep having fun, keep kicking ass. Enjoy your gaming, and I'll see you down the road. This is Black Adam. Black Adam. Ez a legrosszabb dolog volt valaha. Nothing but heartache. Pedig lehet, hogy a film jó lesz. Remélem. Then I was reborn a god. Ez az, én még nem láttam a trailert, ami kijött a héten, ez az. Ez most nem premier, hanem ez ugyanaz a trailer, ugye? Erősítsetek meg. You can be the destroyer of this world. Or you can be its savior. Ugyanaz a hangja. Sejtettem. Behind you! Did he just catch a rocket? He got a rocket. Watch the full trailer now. Ráadásul abból is egy vágott változat. Outriders, World Slayer. Nem tudom milyen az energiaital, mert itthon nem lehet ugye kapni. Valószínűleg ilyen nem a leggagyibb cukrozott dolog, hanem valami egy fokkal prémiumabb. Meg lehet, hogy van benne kétféle vitamin. Ezzel együtt jó van. Rosszabb, mint a vizetinnál, valószínűleg. Apropó víz. Ez az Outriders nem lett akkor a Destiny gyilkos, mint amekkorának szerették volna. De nem volt olyan rossz amúgy a megjelenéskor. Szerintem nem
Ez nem az Outriders 2 szerintem, hanem max egy nagy content patch. Pre-order now, 48-as Early Access. Upgrade also available. Benne van az eredeti Outriders. Ez ilyen Outriders 2.0-nak tűnik, és holnap lesz a nagy bemutató, Endgame Reveal. Splatoon 3. Monster Hunter Rise. Sunbreak. Cuphead. DLC. Capcom Fighting Collection. Xenoblade Chronicles 3. Amúgy nem a Nintendo lenne, nem valami cringe trailert raktak volna össze. Na mindegy. Vas kérdezte, hogy a Game Pass-os streamben a nyertesekkel mi a kapcsolat. Őket e-mailben fogja értesíteni a konzolvilág, és megmondom őszintén, hogy nem tudom, hogy kimentek-e már az e-mailek. Lehet, hogy még nem. Na, ugye a Fall Guys az most lesz ingyenes, ha jól emlékszem. Összettek a trailerbe, ő a Valkyrie volt, ugye? Ez a lány, aki itt kiugrott. Azt hiszem. Neki volt valami nagy botránya, mert valami kékfényvédő krémet próbált eladni. Ő a Courage volt, őt ismerem. Ő nem tudom ki. Szóval raktak be egy-két nagy nevű YouTube streamert. Ők valószínűleg nem azok. The Greatest Game Show. Ez ugye a Season 1, az június 21-én szűk 2 héten belül mindenkinek ingyenes lesz. Starting June 21st across all platforms including Nintendo Switch, Xbox, PC and PlayStation. Igen, Jimmy, valami olyan testápoló krém, ami állítólag a kékfény ellen is megvédi az arcbőrödet, ha sokat gamelsz. És aztán így full debunkolták, hatalmas egy botrány lett belőle 24 órán belül, és le is vette az egészet, és aztán eltűnt az egész. De megpróbálta. Signal's breaking up. Command, I'll do one last scan. See you soon. Over. Okay, Curry. Kicsit úgy néz ki, mint a Recore. Az is hogy eltűnt az a játék? Meg kellett magad, hogy ne nézd a Kékfény című műsort. Azaz. Izzik a zsebébe, bekapcsolva maradt a vakó telefonján. Fú, ez elég bénán állt össze ez a pajzs. Ez eddig nem nyűgözött le. Skifi játék, nagy szörnyekkel? Aha, ezek ilyen, ez ilyen gargoyle-szerű valami démoni dolog. Megvédi a kis robot a gépfegyverrel. Kis robotból nagy robot lett. Ez úgy kívül, mint valami béna, nem tudom, boss a Guild Wars 2-be. Mi ez a játék? Mert eddig egy
2D puzzle játék is lehet. Tehát, hogy... Soha nem fogom elfelejteni, mi volt a Housemarque-nak a játéka a Returnal előtt. Annak ilyen elképesztően menő trailere volt. Nagy szörnyek harcoltak, kristályok, nem tudom, full 3D-zé. És aztán egy ilyen, nyilván egy tök jó játék volt, de hogy egy 2D akcióplatformer volt belőle, vagy lett belőle egyébként. De hogy a trailer alapján abszolút nem úgy nézett ki. There you have it, Tim. Congratulations. Stormgate is real. We have a name and some details. So first of all, congratulations on this announcement. We're so excited about the return of RTS. Nézzétek, ott van egy vonal, nem tudom mennyire látszik. Nem látszik az OBS-ben, vagy nem tudom látszik-e. Ott volt egy vonal, úgyhogy szerintem egy effektíve egy screenen állnak. Tehát, hogy ez nem green screen, hanem egy full épített setben állnak. Aha, ott látszik, hogy hol vannak összerakva LED panelek. Szerintem nem vetített, hanem egy effektíve a padló is szerintem egy LED fal. Ott látszott az előbb, hogy hol van az illesztés. Ott megy. I know you're going to show us, I think, some hints of where you're going to go image-wise with the actual gameplay made in Unreal Engine, but any sense of what you want to do for the gameplay in this game? Absolutely. But the first thing I want to say is we are very consciously trying to stay true to what players already love about RTS. Ez egy RTS játék. Gondoltatok volna a trailer alapján, hogy ez egy RTS játék lesz? No pay to win, no NFTs, nothing like that. Just to lower that barrier to entry to get players in. But we're also really trying to be a lot more social. So you'll be able to play the campaign cooperatively. We've got 3-player open-ended co-op. And szóval we've even egy got free-to-play RTS, nincs benne NFT, nincs benne bohóckodás, pay-to-win, meg akármi. Mit lehet benne akkor venni? Yeah, these are still very much still being worked on, but some shots of actual assets that we're building in Unreal Engine 5. Wow, well, I love it. 2023, you said, for the beta, so people can sign up now, get ready, and I'm just so thrilled that there is a brand new RTS franchise coming from you guys and your background and what you did, at Blizzard and StarCraft. We're so excited about this team, Frost Giant. Thank you so much for giving us your announcement today on Summer Game Fest. Thank you so much for having us here. Really grateful. Awesome. All right, Frost Giant, Stormgate, keep an eye out for it. Now it's time for another indie game announcement that I'm excited to share with you. Highwater. Check this one out. Na nézzük az öreg Highwatert. Good morning, Highwater dwellers. Highwater Pirate Radio keeping you in the know with our flow. Alphaville authorities continue to deny false rumors that Alphaville elites are planning to evacuate to Mars. True or not, the one thing we can't deny is that the world ended on a sunny day. The world ended on a sunny day. Boys and girls surfing in the bay. Kids clamored in the park. No one suspected the coming dark. The wave was coming. Fú, depresszív lesz ez a játék. Valószínűleg jó, csak depresszív. Highwater. Még idén jön. Erről se derült, hogy pontosan micsoda, hogy most egy ilyen kommandoszerű játék lesz-e, itt őröket kellett kerülgetni. What a breathtaking trailer. Highwater is an adventure strategy game set in a world ravaged by extreme climate change. Now, speaking of the world around us, the conflict in Ukraine is not far from anyone's mind, and it's impacted the development of games, including replaced from Sad Cat Studios, a Belarusian studio with devs from Belarus and Ukraine.
The team had long hoped to reveal a new trailer here today, but were understandably unable to complete it in time. Guys, I just want to say we're thinking of you and all the developers impacted by the conflict and hope to be able to share your work at a future show. All right, our next game is an official selection of the Tribeca Games Festival. It's American Arcadia, where you play Trevor, whose life is being televised with the viewing population constantly voting you up or down. When you become unpopular, you need to start running for your life. Check this out. Jó, szóval American Arcadia népszerűnek kell lenned, ha nem, akkor üldöznek a gyilkosok. My grandfather, Elijah Walton, had a dream to build the city of tomorrow. Az a baj ezzel az artstyle-lal, hogy nem annyira egyedi, hogy elnézzem neki, hogy gagyé. A 43 square mile metropolis where each and every citizen enjoys a life of luxury and comfort. Broadcast live 24 hours a day, 7 days a week on every digital platform. American Arcadia. Kicsit azt érzem. Nem lehet, hogy gameplay közben lesz, de... on the run on camera 4025. Interrupt broadcast immediately. Jó, valójában nem lesz választásunk, hogy népszerűek vagyunk-e vagy nem, hanem effektíve mi ebben a világban vagyunk, de menekülnünk kell. Ja. Trevor, can you hear me? Be careful and don't make a sound. Don't worry. I'm going to get you out of there. Itt lesz benne valami coop mód. PC konzol wishlistelni lehet. Érdekes, indie. Reméljük, hogy kiderülnek még majd róla dolgok, mert nem sok minden derült ki. Aha, na itt látszanak tök jól a csíkok, látjátok, hogy hol vannak a LED panelek összerakva a láb alatt. After many years of rumors, we finally get an update on this much anticipated sequel. Szóval a láb alatt LED panelek vannak, a háttér az meg ez a... mint amivel a Mandaloriant is csinálják, ilyen félkör vetített dolog. Na, Coffee Stain Studios, Bread Simulator. Mi ez? Ja, eddig full Dead Island 2 trailer vibe. Egy az egyben a Dead Island 2 trailert mémelik. Ki fog így kacsintani a csajra, az meg be fog neki mutatni. Miért kell? Miért kell? Miért kell a leggagyibb valami olasz táncdal énekes zenével? Nem bírom. Goat Simulator 3. There you have it. That was Goat Simulator 3, and it's coming later this year to the Epic Games Store. Now, last year, Marvel and 2K announced Marvel's Midnight Suns, a tactical RPG from Firaxis Games, the studio behind XCOM and Civilizations. Heroes from the Avengers and X-Men crossover with supernatural ones like Blade and Ghost Rider for a battle against Lilith, the mother of demons. Today, we've got to look at some new folks. Na, Midnight Suns. Mindjárt jövök. Egy perc, nem bírom a feszkót.
Mother won't hurt you. Typical Parker luck. I'm gonna need some backup. Elnézést kérek még egyszer. Na mindenki írja be, hogy 1-től 9-ig hány pontot adna erre a trailerre. Oké. Egy. Azt írja Árpád 1. De hát Metallica szólt alatta. Hát ez legalább 3-ról indul. Doctor Strange. Speckó pókember. Na, tessék, 5 Metallicával 6. A Demon Venom meg a Demon Hulk az fájdalmasak, de And now we're moving on to the wonderful world of Cupheaddel Cuphead, the delicious folytatjuk. last course. And can you believe it? We're only a couple weeks away from playing the delicious last course DLC. You see how they did that for Cuphead? Joining me now is Maya Maldenhauer from Studio MDHR. So first of all, Maya, it's really coming? It's really coming June 30th on all major platforms. We are thrilled. Well, I'm so thrilled too that I think all the fans can't believe that this is here. And I've been lucky enough to play this actually on my Steam Deck last week, and you guys gave me a copy. I can't. People are not going to be ready for how amazing this looks and the backgrounds and what you guys have done. I feel like you've amped up obviously the gameplay. It's difficult as we would expect, but the visual look, you guys have taken it even to the next level, which I didn't think was possible. Yeah, we absolutely did. I couldn't pinpoint one thing that we're proud of in this because we really honed our craft, took everything to the next level from animation, the backgrounds, the music, gameplay design, and of course a new playable character, Miss kis Chalice. Steam I'm Decknek very nem proud of persze, her. hát belefér. Chalice is Kicsit fun fel to akar play vágni, as, hogy neki and már even van though this Steam is Deckje. DLC, it feels like it's its own game inside of Cuphead in many ways. It is, definitely. Yeah, you just get on the island, and there you are off to this new territory, which is amazing. Yeah, it's our biggest island yet. Super-sized bosses, lots of secrets to discover. Don't let any rock go unturned. Yes, and lots of challenge ahead. Well, I know you brought. I know you don't want people to necessarily have too much spoiled about the game, but you brought a little something for people. A little something, yeah. It's brand new gameplay footage of one of our new bosses, Mortimer Freeze. It takes place in an icy arena. PS5-ös Series nincs kiírva. Szerintem lehet, hogy ilyen nincs belőle All right, let's check it out. Cuphead, the delicious last course. effektíve upgrade-elt változat. Nyilván játszható lesz ezeken a platformokon is, de ugye mivel az alapjátékból nem készült dedikáltan PS5-ös változat, hanem a PS4-es változatot játszható az PS5-ön is, ezért nincs kiírva. Úristen. Attól rosszul vagyok, hogy nézem! Úristen, ne izgulok! Mert egyszer egy ilyen rage streamet csinálunk. Ahogy a legelső bosson ordítok egy 4 órát. Delicious Last Course, június 30. Várjuk nagy szeretettel. Én nem fogok vele játszani, de paca biztosan. At season 2 of the Cuphead show when I co-host Netflix's Geek Week, which will include new show and game announcements. It streams at 10 a.m. Pacific, 1 p.m. Eastern. And that's not all. There's more summer game Netflix, all weekend bejelentések, long. Coming up next Cuphead, is the Day of the Devs Indie sorozat Showcase Season with 2. IM8-bit and Double Fine. Up and next. Devolver's Marketing Countdown to Marketing. Tomorrow after Geek Week, there is the Epic Game Store Showcase at 11 a.m. Pacific, 2 p.m. Eastern, with news on Rocket League and the Tribeca Games Showcase.
And Sunday, don't miss the Xbox and Bethesda Game Showcase with a look at the future of Xbox and Game Pass. Now we have some exciting news for Nintendo Switch and PC fans about Neon White, a game where you play an assassin from hell who slays demons for the chance to ascend to heaven. Jó, na, ne ez legyen a vége azért, tehát hogy biztos jó lesz ez a Neon White. Nagyon cuki játéknak tűnik, Switchre, PC-re jön. De... Sinners plucked from hell to do God's dirty work. But I'm finding it hard to believe we're in heaven. Ilyen full ugrabugrálós, kicsit ilyen cluster trackos, folyamatosan menni kell. Ez úgy biztos egy szórakoztató játék. Nagyon fura, nagyon japán. Egy parfümmel beszélgetsz néha, meg egy macskával. De... Szóval kicsit doomos, kicsit cluster trackos. Jövő héten jön. Érdekes egyébként. Switch-ére és streamre, hogy az Annapurna adja ki. Biztos nem lesz rossz, csak We've shown you lots of games today nem made by durranás. huge teams. Now it's time for a game made by a single father in Poland. Over the past year, he's brought on some help to bring his vision for a fast-paced action game, Midnight Fight Express, to life. Let's take a look. Ez jó volt, ezt már láttuk egyszer, nem? Nekem úgy rémlik, hogy ez valami nagyon menőnek nézett ki. You know the saying, get knocked down, get up again, that whole spiel. Well, it's time, partner. Time to rise up. Together. Ez valamilyen bemutatón már esküszöm láttuk ezt a játékot. Vagy nem? Rosszra gondolok? Szóval ez meg egy kicsit ilyen Hotline Miami is. Warshow Live Simulator. Nyilván egy Devolver játék. Humble Games. Ez mindenre is jön. Izgi. Jól néz ki. Na! Midnight Fight Express. Már lehet is tölteni Steamen, és közben egy kicsit a Warframe-ről mesélnek nekünk. Megan, how you doing? I'm so good, my fellow Canadian. I know, we got like, it just happen to always have these Canadian teams on the show. I don't know how that works out, right? Okay. We do, well, we have a great connection. We've also done Fura ez a lány, over the years, and I know right now, anyone watching on Twitch for more than 30 minutes, this show is going to get a special Twitch drop, right? That's right. I already have seen people getting it, so it's very exciting. She's right there, loud and proud. Protea, 30 minutes for watching. Thank you for letting us kind of take over your special events category, but she is there and she is for you if you are properly linked up. No, Warframe, you know, as I said, we've done a lot over the years. You guys have done incredible things with the game. No. I know you have TennoCon coming up in July, which is your big kind of event of the year to reveal what's next. What can you tell us? Well, I can't tell too much, but yeah, July 16th, 2022, it's a digital event again this year. Today, actually, we just launched the digital items for it, so you can get some in-game goodies, some really cool cosmetics, some merch, all that really great stuff went live today. But of course, the reason I'm here is to, you know, kind of debut. We have our Tenno Live during TennoCon, which is our big reveal of the night, and we usually do a little bit of a gameplay, a little bit of a demo, and I think a lot of people can suspect what it might be, but I'm here to kind of confirm what it is that Tenno Live is going to show. And what is that? Can I say it? Yes, I think you can. Okay, you're going to get your first look at the Duviri Paradox. Finally! Finally, I know it's been a couple years. But Duviri Paradox is going to be what Tenno Live is all about. Nagyon retro. I'm so happy. The team worked really hard on the teaser you're about to see for it, and I'm just really proud and excited to show it.
Awesome. Well, thanks so much for being here on Summer Game Fest. Let's take a look at that right now. Na ugye a Warframe-nak van saját eventje, de kicsit mesélnek róla, hogy mit fognak a saját eventjükön bemutatni. Amúgy tök népszerű a Warframe, még mindig nagyon sokan játsszák, amennyire tudom. Ez Pedro Pascal amúgy? Egy az egybe úgy nézett ki, nem? Dream of who we were and of who we have become. The Duviri Paradox. Nem tudom, ezt miért én fura nyelven mondtam. De jövő héten Tenno Live, a Warframe rajongók figyeljetek, illetve, ha ezt most nem itt néznétek, hanem Twitchen, akkor, és Warframe rajongók vagytok, akkor kapnátok egy droppot. De nem menjetek el. Most már nem tudom, hogy vissza lehet nézni. Tenno Live-on is be lehet majd ezeket szerezni szerintem. Next, it's time for a new look at Honkai Star Rail, an upcoming open-world space RPG. Yeah, a lot of space today from Genshin Impact Studio, Hoyoverse across. Kénytelen volt ő is elismerni, hogy kicsit sok az űr tematikájú skifi. De eddig ez a leganimébb játék, amit látunk. Genshin Impact alkotóitól. Semmi köze a gameplayhez, ezt ki is írták. Nagyon animu, robotos, űrös, lézeres. Hunter Krémeli 1-2-3, bizony. Múltkor a State of Play-en is volt valami játék, ahol mondtam, hogy Hunter kéne ide, aztán láttam egy furamul a Twitteren, hogy már írtam a magyarázót, hogy ha valakinek nem esett volna le, hogy ez micsoda, itt van ez a 3 Wikipédia bejegyzés. Nem is tudom miről, talán a Xenoblade Chronicles X-ről kellett nekem tesztet írni. És azt nem is tudom, hogy kölcsön Switchen játszottam-e, vagy még azt Wii U-n játszottam. De valami indokolt, valami 100 órát beleraktam. 500-ot is bele lehetett volna. És mondtam, hogy soha többé japán RPG-t nem tesztelek. Szóval Genshin Impact az űrben, Star Rail. Coming soon. That's not all from Hoyoverse. Today Úristen, még egy játékot bemutatnak. Their next major new IP. It's a futuristic urban action game. I have to say I'm blown away by what I've seen so far. It was announced a couple weeks ago and it has the detail of Genshin Impact with a fast-paced action style. Here is the world premiere of a brand new look at Zenless's notable characters, armed enemies, and world of danger. Na, szóval akkor volt a Genshin Impact, volt a Genshin az űrben, és most van a Zenless Zero Zone, vagy Zone Zero, ami meg Genshin Impact szteroidon. Még gyorsabb, még pörgősebb, még dübörgősebb a zene. És figyelj, 3, 2, és pam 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 pam. Nem, csak a 11-et láttam, nem tudom az, ami kívül mi volt kírva, boss.
Úristen, mi történik? Unknown, unknown. Quiz time. One of my favorite reveals last year was Teenage TMNT Mutant Shredder's Revenge, Ninja which reminds us all of Turtles. the Turtles arcade games back in the day. Well, it's nearing the end of development, and the team wanted to use SGF as a way to reveal one exciting aspect of the game they've been keeping under wraps until now. Kavabunga! Mikor lesz kisorsolva a kontroller? Fogunk róla beszélni az adás végén, de 16-áig lehet nevezni, szóval egy hetetek van. Na! Ha még nem lett volna elég a side-scroller verekedős játékokból, és valaki rajta van ezen a retro életérzésen, és még mindig egy Streets of Rage poszter van az ágya fölött, a Capcom műsort nem streameljük. 2 adást tervezünk streamelni. Közben 6-on is lehet majd ezt játszani, úristen. 2 adást tervezünk streamelni, ezt, meg a vasárnapi Xboxot, és az Xboxból elvileg lesz egy duplázás kedden. Azt még nem tudom, hogy streameljük-e, szerintem azt nem. De most 2 adás van tervezve, ez, meg a vasárnapi Xbox és Bethesda Showcase. Shredder's Revenge. Ott már Skull nyomja is a linket, köszönjük szépen. Azt mondja, hogy június 16-án 1 hét múlva elérhető lesz minden platformon. Super people. Hello. Vasárnap 7-kor kezdődik az Xbox adás. Úgyhogy nagyon sietnem kell az a playthrough, hogy hazaérjek. Ez... Super people. Az Epic streamje azt hiszem holnap? Most mondta az előbb a Geoff Keighley, de... A Super People, azzal én nem játszottam, ez ugye egy PUBG, csak vannak benne szuper képességek, ugye? Final Beta. Na, bővül a Humankind, bekerül 6 latin-amerikai népcsoport, az inkák, az argentinok, a kubaiak, és a többi, és a többi. Még tovább mehetünk a jövőben. Mindenhol is lehet játszani. GeForce Now Stadián, ahol akarod. But wait, there's more. Úristen, hogy kitaláltam. Rewrite history. Na, hogyan írhatjuk újra a történelmet? Konzolon and PC. Nem? How far will you push humankind? Ennyi? Coming soon. Jön Game Pass-ba a Humankind. Gyerekek, ha eddig valaki nem hódította volna meg a világot. One Piece is celebrating its 25th anniversary this year, and Bandai Namco is Fel fog pörögni az anime a végére, úgy érzem. back to video games with One Piece Odyssey.
Monkey D. Luffy and his crew of pirates are off on their next adventure. This trailer reveals the setting, a mysterious island where Luffy and his Straw Hat crew become marooned in this exciting upcoming. Soha nem fogom elfelejteni azt a videót, ami valami félórás videó volt, ilyen nagy anime magyarázó, hogy ki kicsoda a nem tudom melyik animében, valami játékban, amiben minden anime benne volt. És Hunter egy 4x4-es oldalon keresztül ecsetelte csak azt, hogy kell kimondani a Monkey D. Luffy-nek a nevét, meg az összes többi a Force, azaz, a Force. Valami Force volt. Jump Force, azaz. Minden ilyen manga benne volt. Fogalmam nem volt, hogy kell kimondani őket. A mai napig szerintem az egyik legjobb videó a csatornán. Nézzétek meg mindenképpen. 25 perces videó, ha nem volt másfél óra, mire felolvastam a szöveget, akkor sem ennyi. Choppy Chopper. Ja, de neki emlékszem, ő a fura fiú, aki neki a szájában is van egy kard. Teljesen nem értem ezeket az embereket. Na ott is van, tessék, Schoolba is linkelte. El ne indítsam. Két, hogy valami hiba történt. Ajaj. Valami baj van. Elrontottam. Gyerekek. Remélem nem állt meg a stream. Rákattintottam egy linkre, elszállt minden. Légy színe. Jó, még megy. One Piece Odyssey. Kokova. Na, One Piece Odyssey. Az animékhez én nem értek, de Hunter majd jól megmondja, hogy jó-e vagy nem. Nem is próbálom megszakérteni. Hogy mi? Ja, hogy lesz benne angol szinkron is. Nyilván. És most megnézzük velük is. Hogy mondják ezt angolul. Ja, ez is valami skifi dolog. Atlus. Soul Hackers 2 elő lehet rendelni, augusztusban jön. SGF events, you might be wondering how to plan for your summer gaming dreams. NerdWallet can help you find the smartest credit card to reward your gaming purchases at nerdwallet.com. The epic mega sale is going on right now. Na, benyomnak pár reklámot. Epic mega sale. Regisztrálj NerdWalletre. Be sure to claim your copy before the sale ends on June 16th. Tune into the Epic Games Store Twitch channel for our summer showcase on June 10th. Holnap lesz, ott van, tessék. We're taking a look at new announcements and updates from PC titles heading to the store. Mondjuk a 7 PM Eastern, akkor az nálunk valami hajnalban van. Úgyhogy ezt majd csekkoljátok le, de az Epic, ha felmentek az Epic Games Store-ra, tudni ki lesz írva. Úristen, minden egy helyen. A Samsung Gaming Hub. Minden is elérhető benne. A Game Pass is, a Stadia is, a GeForce Now is. Megmutatják, miket lehet játszani. Upscaling. Amit akarsz. Low latency. Nem kell letölteni semmit, csak a streaming.
bármilyen kontrollert bedugsz, Bluetooth-on működik. Nyáron jön. Na, ez egy jó dolog. Mondjuk az Xbox elvileg összebútorodott az LG-vel, meg ott promóztak dolgokat. Nem tudom, hogy LG-re mikor jön már ki az applikáció, de annyi baj legyen. Gamer most kérdezi, ez meddig fog tartani? Ez egy nagyon jó kérdés. Szerintem még egy 5 percet. Ha tippelnem kéne. Mekkora retro gyerekek. Arcade Stadium 2 júliusban jön. Siegfried mindent tud. Berugod a kontrollert Bluetooth-on, igen. So, prepare to do whatever it takes to claim victory. So much fun, it hurts. Mario Strikers Battle League, only on Nintendo Switch. Game rated everyone 10 and up. Jaj, nagyon fura Switch trailer. Nintendo miért nem tud egy jót csinálni? Hi, my name is Carl and I'm a developer on Metal Hellsinger. You know how in some games where the music's really good, you feel compelled to move and shoot to the beat? But what if you had to? In Metal, the better you are at slaying to the beat, the more intense everything gets. And we have vocal performances from legendary artists like Serge Tankian from System of a Down, so while headbanging isn't mandatory, we do recommend it. Our demo is live now on Steam, Xbox and PlayStation platforms, so go check it out and slay to the beat. Oké, ezt ki fogjuk próbálni. Ez egy gyakorlatilag egy Doom, ahol beatre kell lőni, meg mozogni. Bam. Egyik a no copyright zenékről bizony. Le is fogja vágni a YouTube. Ebben már van egyébként egy játék a... Nem is tudom, hogy a BPM a neve. De van már egy játék, ami ehhez hasonló. De ott nincsenek ekkora nevek benne, meg ilyesmi, szóval... Ez jól is néz ki egyébként. Metal Hellsinger. Hellbound? Szeptemberben jön, és a demo már elérhető, vagy most fogunk vele játszani, vagy majd szeptemberben, ha megjelent. De izgi. Töltsétek le, nézzétek meg. Akinek tetszik, bejön a Metal, szerintem egy próbát megérdemel. Metal Hellsinger coming later this year from Funcom, a rhythm shooter with metal music, and right now, as I mentioned, a demo has launched on PC, Xbox, and PlayStation for you to play for free. Next up, a new game launches tomorrow, The Quarry from Supermassive Games. This spiritual successor to holnap jön. Stars David Arquette and an all-star cast. It's getting great reviews. Erről tökre lemaradtam. Binge-worthy teen horror entertainment experiences where your every choice shapes your story and determines who lives and who dies. Jó, hát a play előtt már nem, de... Here's the first look at the launch trailer. Family is the most important thing in the world. De akkor azt kénytelenek leszünk végigjátszani. But if your whole family, you know, like every last one of them decided to jump down the bottom of a well and they're all just hanging on the end of a rope, how can one person be expected to pull them all back out? You can't. Ez a Quarry, igen. So you pull on that rope and you're just going to fall right down to the bottom of the well with the rest of them. And what's the point of that? What? There is a lot more to this than you realize. Like what? Kidnapping, murder, cover-ups. I think the whole Hackett family is in on it. You have no idea what's going on here. Not a goddamn clue. All right, let's do this. Ez ugye egy full interaktív, a döntéseitől függ, hogy alakul a sztori. Goodbye, cruel world. We gotta get out. I'm gonna enjoy watching you die.
This isn't a ghost story. It's a creature feature. It's really happening and you're all in it. This is gonna get a little messy. Holnap jelenik meg, tesztek már kint vannak, minden platformon is elérhető, jön majd a mi tesztünk is. Shared world survival crafting game from Inflection Games up in Canada. Now it's time to give you a brand new look and deeper look at the game, including its innovative realm card system that lets you impact things like the weather pattern, resources, and challenges in this procedural realms. Here is your exclusive new look. Közben mesélnek a Nightingale-ről. Én is csak futólag találkoztam azzal, hogy csomóan írták, hogy a Ragnarök lehet, hogy csúszni fog. Simán benne van, hogy eltolják jövő Ragnarököt. Nem fogja, a Sony nem fogja kiadni a Ragnarököt, amíg az nem egy 10/10-es játék. Ez egészen biztos. Ha ez még 3 év, akkor 3 évig. Szia Máté! Na, szóval ez meg egy ilyen craftolós túlélő játék, kicsit steampunkos világ, és hatással vagyunk az egész világra elvileg. Nézd ki amúgy rosszul. Vannak ezek a realm kártyák, és ezekkel tudjuk a világot alakítani elvileg. Kicsit ilyen Hunt Showdown-os vibe-ja van. De közben azért nem annyira black-es, darkos. Hé, gyerekek, Sirius ebben el lesz egy darabig. Most mondom. Nightingale.com wishlistelni lehet. Még nincsen megjelenés dátum. Lilia szerintem kicsit ilyen, mint a Forest, hogy ilyen túlélős, építős, de befolyásolhatod a világot. We're happy to announce the launch of the Boss Factory demo across PC and console, which lets you design and set up your character. And since it's Saints Row, you guys are going to have a lot of fun with this one. Check it out. No. Saints Row karaktertervező. You gotta do something to capture people's attention. So what do we build next? Me. Elég részletesen meg lehet, úgy látom, mindent is tervezni. Nyilván a legfurább dolgok lesznek benne. Igen, ez a live fennmarad YouTube-on. Vissza lehet nézni az egészet. Csak az ilyen pénteki live-jaink azok, amik aztán csak a tagoknak maradnak elérhetőek. Az összes egyéb live-ot azt fenntartjuk. Hát ez nagyon fura ez a trailer. Nem biztos, hogy azért ennyit. Lehet, hogy részletesebbek a textúrák a embereken, mert legalább akkor, amikor itt megmutatják, mert elég 4 pixelből állt ez a kockásing. Ingyen mindenhol lehet nyomni a Boss Factory-t és karaktert csinálni, és már most megcsináljátok a karaktereiteket
Saints Row-ba. Ha valakit ez izgat. Next, we've got an exclusive first look at extended gameplay of Warhammer 40k Darktide, Fat Shark's follow-up to the critically acclaimed Vermintide series. Darktide promises intense four-player co-op action and terrifying enemy hordes to team up against. Én elképesztően élveztem a Vermintide-ot. September 13th for PC, on Steam, and exclusively on console on Xbox. Úgyhogy nagyon kíváncsi vagyok, hogy a Darktide milyen lesz. A Vermintide az fantasztikus volt. Egy az egybe. Left 4 Dead, csak patkány emberekkel. És ugye átviszik a Warhammer Fantasy univerzumból a 40k univerzumba az egészet. Itt nyilván sokkal nagyobb hangsúlyt kapnak majd a távolsági fegyverek, szóval nem lesz annyira melee heavy, mint az előző. Ugyanakkor megmaradnak a közelharci fegyverek, úgy látom. Lehet majd kardokkal, meg baltákkal, meg ilyenekkel nyomulni. Ugyanúgy lesznek közelharc heavy ellenfelek, de közben lehet meg mesterlevészkedni, mint ahogy ugye az Elf volt a fantasy játékban is. Én azt mondom, hogy a Left 4 Dead kedvelőinek ez már kötelező lesz. Az egyik legjobb co-op FPS az elmúlt évekből szerintem a Vermintide, és ez egy egybe azt a feelinget fogja hozni, csak 40k univerzumban. Most ugye már azóta kijött a Back 4 Blood, ami azért elég magasra tette a lécet. És ami izgi, hogy a Darktide is jön Game Pass-ba. They are ready to reveal their latest creation made completely in Unreal Engine 5 for a visceral horror experience. It's a return to the world of Layers of Fear. Layers of Fear. Get a dose of this. Someone once said insanity runs in our family. Let it run. Bloober Team. Annyira jó, hogy egy kivilágított szobában ülök, különben már most remegne a lábam. Sajnálom, beszari vagyok. They say it's a tale of sadness and guilt of an artist trapped in a place beyond redemption. It's a lie. This is a story of my fear, pain, and hatred, of the horror of my loneliness, and it is mine. Evolúciós előny fogt fel így. Mitől félek? Mindentől. Now I see it. All this misery, all this suffering. There was no other way. Az ilyen pszicho dolgoktól meg főleg. Az ilyen... Az ilyen slasher, az nem zavar. Hogy fröccsög a vér, meg ilyenek, bár ott is, nem tudom. Az Evil Dead maszkoktól is rosszul vagyok. De hogy az a horror, ahol nem tudsz visszalőni, ott végem van. Tehát, hogy az amnéziába kb. Másfél percig jutottam, szerintem egy fél óra alatt. Nem mertem átmenni az első ajtón, és mondtam, hogy nem. Na, Layers of Fears jövő év elején jön, mindenféle platformra.
Már lehet is lisztelni. Na, valaki kérdezte, hogy a Gotham Knights-al fogok-e játszani. Októberben jön. To give us an exclusive new look, let's head to Montreal to hear from executive producer Fleur Marty. Na, mesélj nekünk, Marty, mi a helyzet a játékkal? Hello and warm welcome from WB Games Montreal. I'm Fleur Marty. I'm the executive producer on Gotham Knights. Today, we are thrilled to share more with you on one of our beloved knights, Nightwing. This showcase is the first in our character series, and we're really looking forward to share more with you as we continue working towards our launch on October 25th. So I hope you enjoy the show and stay tuned. I had nothing, and then this city became my home. Its people became my family. Gotham gave me everything. It deserves to feel safe. Lily, Fleur volt a neve, ami virág franciául. Biztos, hogy fogunk Gotham Knights-ot streamelni. Ha egyszer végre megjelenik. No matter how hard we try, there's always more to do. And now, it's up to me. Nagyon fura ez a hosszú ennek a karakternek. Október 25-öt mondtak, nem? I got this, Bruce. Ez, hát ez Batman univerzum. Robin, Nightwing, Red Hood, Batgirl. Október 25. Szóval ez szigorúan DC. Hello? Hello? Mr. Druckmann? Mi a helyzet? An eventful day on the internet for Naughty Dog fans, and I think we jinxed ourselves. We were joking about last night, like, watch the assets will leak, and lo and behold, that's what happened. Well, the good news is there's some stuff that hasn't leaked that we have lots to Miről maradtam le? Azt mondják, hogy valami már kiszivárgott. A mikrofont is a kezembe fogtam. Last of Us 1 and 2 both launched in June, and it's nearing its 2-year anniversary for Last of Us Part 2, which is hard to believe. Yeah, it's crazy. You know, 9 years for Last of Us 1, 2 years for Last of Us Part 2, and we still hear from fans. They're still sending us letters and art, and these characters in this journey and this world mean so much to them. And it's just been kind of amazing. Like Last of Us Part 2 early this year passed a pretty big milestone. It sold over 10 million units. And that kind of support, that kind of success, we're so grateful to our fans. It has allowed us to grow as a studio, and now we can take on multiple projects, more than we've ever had at the same time. Multiple projects. Okay, very interesting. So, na Csiri már linkeli is. Last of Us fans expect in the future from you? Thank you for asking, Jeff. Yes. So one of the things we've mentioned a while back is what started out as a multiplayer mode has evolved due to the team's ambition. They really wanted to do something beyond what we've ever done before. Beszélnek egy kicsit a multiról. And we felt the way to do it Ő is már 43. Milyen bicepsze van amúgy. And they've been working on it for the past 2 years. Ambition has grown. And we're not quite ready to fully unveil it, but we're ready to lift the curtain a little bit and just give you like an update of where we're at. Oké, szóval teljesen átdolgozzák nulláról a Last of Us multiát. Yeah, so we have a concept art that we want to show. But what I can tell you is that this game is big. Okay. It's as big as any of our single-player games that we've done, and in some ways bigger. Okay. The story, the way we're telling that story is very unique to this game. It's got a brand new cast of characters. It takes place at another place, another part of the United States. It's like a city might be somewhat familiar, some people. I'm sure our fans have already figured it out. And it's really cool. And it's being headed by Golden Gate a háttérben. Anthony Newman and Joe Pantnati, all veterans of Uncharted and Last of Us. And you're going to see a lot more of this game come next year. Next year, so we wait till next year to hear more about that one.
Okay, well, very exciting that this has evolved, and I mean, that concept art looks incredible. I can't wait to see Naughty Dog's storytelling fused with multiplayer live game. It's something special. We can't wait to show it either. Okay, well, that's not all. We Jó, also have oké, something that I de? read about on the internet every day. It feels like up in Calgary, they're filming the Last of Us show for HBO, right? Yeah, so Okay. for the past year, you know, we've teamed up with Craig Mazin of Chernobyl fame and HBO to adapt The Last of Us into a TV show. They've been filming, and it's pretty incredible. The stuff I'm getting back, when we're looking at back at Naughty Dog, we can't help but feel emotional because not only is it so good and the quality is so high, it's so authentic to what we've made in the game. I just can't, I couldn't be proud of, like, again, Craig and that whole crew and everybody that's up there. And their last day of filming is tomorrow. So The entire series, last day of filming is tomorrow. Last day of filming is tomorrow. Craig is up there right now, kind of wrapping it all up. So it's pretty close. It's Ja, de mutatnak belőle valamit? You actually got to direct one of the episodes? Yes, I think that really speaks to the kind of collaboration and trust that exists between Naughty Dog and HBO. They invited me to direct one of the episodes. I think we have an image from the episode I actually directed. Ooh, okay. So we could first look. Let's take. So you could see this is a certain museum that players might know from the game. And I really have to talk about Pedro Pascal and Bella Ramsey, and not only directing them, but seeing them do all the other episodes. They've thrown themselves at these roles for a whole year. Watching the nuance that they bring to these characters, their relationship on and off camera, I couldn't help but think about Troy Baker and Ashley Johnson. It felt so similar to the chemistry those two actors had when we made the game. And it really feels like this is going to be something special. And I will say this will be the most authentic video game adaptation yet. Well, I mean, that first image that they put out, it feels like the video game. Everything that I've seen, both public and other stuff, makes it feel sort of super legitimate, as you said, and that's awesome to see Joel and Ellie from the front side now for the first time. So we'll see more of that next year. That's coming as well, right? Serious? You'll hear about it very soon. That's okay. all I'll say right now. All right. Well, Last of Us HBO, very, very exciting. No. And I hear you actually have a couple actors from the show who are going to join us here. We happen to have a couple actors here that are part of the show. We should bring them up. Okay, come on up. Okay. Oh, what's up, guys? Oh, hello. Surprise. Troy back again. Hello, I know. Ashley. Good to see you. Hello. I'm a little confused, though. I thought maybe Pedro Bella, but Troy Ashley out here from the game, right? So when Craig and I started working on the show, almost one of our very first meetings, we said Troy and Ashley have to be a part of it. And we're such fans of like the talent and like helping us create Joel and Ellie. We felt like it was so important that they become part of the show. And it has to be more than just like kind of like a wink to the camera and like a cameo. Okay. These are real roles that we're keeping under wraps for now. But man, I'm bummed that I couldn't be there with you guys when you filmed your stuff. There's been so much It's stuff I feel like so good. on the internet. There's so much like talk about what's being filmed. Ez And I think egyszerre lehet nagyon jó és nagyon it's fura. secret that you were up there and you filmed your roles by now, obviously. Well, keeping secrets with this franchise is kind of old hat. Like we've Except had for today. Except for today. Except for the date. It was one of the hardest things for us to do is to not let people know that, because we're so proud of it and the work that we did. We worked hard. The crew. I have to say, when I walked out on set, to be met with literally every person that I met on that crew is such a fan of this game, and they all knew what it was that they were working on and committed to working on this project because of their fan and their love for the game was one of the greatest. It was like I was coming home to friends. Yeah, the attention to detail, the crew was amazing. Bella and Pedro are they're so perfect, and we've been trying to sort of describe that feeling of sort of seeing them in person. It's like the characters coming to life, but it's so much more than that. I feel like I can't fully explain it, but I am so excited to be a part of it, and just I can't wait to see it. I think it is going to be so good. I love the story. I love just being a part of I'm this so world. excited about the series and the fact that you guys are going to be in it and undisclosed. Annyira tök jó, hogy látszik rajtuk, hogy izgatottak, és nem ilyen kamu hype, hanem hogy Yes. hanem hogy ők tényleg
úgy gondolják, hogy ez All right, well, nagyon we're so jó lesz. excited Maybe it's already on Twitter by now. Hey, all right. Well, let's talk about what was on Twitter earlier today. Lots of talk about the idea, or really what's happening is it looks like you guys are remaking the original game, and this is like a ground-up remake. Is that right? That's right. We wanted to give people the definitive version of the first game that wasn't encumbered by any technology. Wanted to find a way to get even closer to our original vision. We're able to do it on the PS5 and PC. And instead of talking about it, let's look at it. All right, let's take a look at The Last of Us Part 1. Mennyi játékot kell tesztelnem PC-n? Úristen. Amik jönnek PS-ről. I've been on quite the adventure, little brother. PS-en fogom játszani tévén. I reckon it's got something to do with that girl. It's got everything to do with that little girl. Nem tudom, hogy ez a trailer kint van már nálunk, ha nem, akkor most ki fog kerülni 4K-ban. Mi volt? Szeptember 2? It's the outside. So is that everything you hoped for? Can't be any worse out there. Úristen, de újra akarom játszani. Igen, ez remake. Szóval az első rész PS5-re, PC-re. Once upon a time, I had somebody that I cared about. And in this world, that's good for one thing. Get you killed. Úristen, hogy kiráz a hideg. I can take care of myself. How many close calls have we had? I get into trouble down there. You make every shot count. I got this. Hope you know how to use that thing. I've had some practice. Truly one of my favorite games of the past decade. Guys, what's your reaction to that? Yeah, we hadn't seen that yet. Yeah, you're watching it in real time. Yeah. It's because you did these. These performances you did a decade ago. Yeah. You didn't go back in. I mean, you used the original performances. Yeah, right? actually, we came up with a process where you could take the original animation that we did for the faces and kind of like retarget it on these new rigs that have a lot more fidelity. And then the animators went back and We're studied. seeing side by sides here, just how much it has changed. That you went and you redid the models and rebuilt everything. Everything was rebuilt from the ground up. Same art director, re-art directed the whole thing from the ground up. But the great thing about these faces is that they're closer to the original performance. All the animators went and studied those videos and got it closer to what you did on set than we could have achieved before. And that's just like one of the things we could talk about, like this brand new AI, like all the combat is redone. Just the fidelity of everything, 60 frames per second, all the stuff you're getting on the PS5. Again, we wanted to give, knowing because of the show, because they're all new players for PS5 and PC, we wanted them to have the definitive version of The Last of Us. Amazing. Well, now you guys get to replay. I mean, when was the last time you guys played the game? I actually played it again just to refresh my memory before working on the show. I was just a glutton for punishment, and I went straight from playing never part played 1 straight into part 2. And so the last time that I played literally would have been 2 years ago, since we're celebrating the anniversary of part 2 coming out. So I mean, it looks like I'm definitely going to be up for another playthrough with this. I can't wait to go back because it was you guys did such an amazing job on that original game, and it's really, when you play it, when you see it in motion, it's really night and day from what it used to be. I imagine that think of The Last of Us 2 combat, but kind of that back in The Last of Us 1. Well, it's the whole, like, all the new animation system, the new AI system, everything we've learned on, like, Uncharted 4, Last of Us 2, we apply to this, again, to give that... Just to give a quick shout-out, this project is headed up by Matthew Gallant and Shauna Skye. And you'll hear a lot more about it and see a lot more about it over the coming weeks leading up to the release September 2nd on PS5. All right. And shortly thereafter on PC. We will look forward to it. Neil, you've talked a lot about Jó, akkor ezt most már games directed by az other újrajáttások, people. most megvárom szeptembert. Are you still making games? Still making games. Aha, my day job. Ahim kérdezte, hogy mit titkolnak még. It's a little early to talk about it. Maybe if someone in PlayStation wants to leak it, then we can talk about it now. Otherwise, we'll save it. But you do have a new project. Do have a new project, but we'll save it for another Summer Game Fest. Okay. Okay, well, we'll see. We'll try and save it. All right. Troy, Ashley, Neil, thank you so much for dropping by Summer Game Fest, and I am so excited that The Last of Us... Ha még nem mondják el, hogy mit csinál. So, thanks, guys. Appreciate it. Thanks, Jeff. Neil Druckmann.
All right, well, that is going to do it. Thanks to Naughty Dog and PlayStation for that very special look at The Last of Us and the entire franchise and where things are going. Very, very excited. Itt a vége, fuss Summer continues over the next few days. Coming up right now on this very stream is Day of the Des with I Am 8-Bit and Double Fine, including an exclusive new look at the planet Atlanta. And then the Devolver Digital Showcase. Tomorrow, we've got Netflix Geeked Week, which I'll be co-hosting. Na, itt elmondja a fiatalember, hogy mi a helyzet. Holnap ugye Netflix Geeked Week, az Epicnek lesz az adása, de vasárnap lesz a nagy duranás. As for me, I'll see you again in August when we are back live in Cologne. És aztán a Gamescom-ot is ők fogják hosszolni. Nagyon jó. The Game Awards will return in December live from the Microsoft Theater in Los Angeles. And finally, I'm excited to share that Summer Game Fest will return in June 2023 as a Jövőre is lesz Summer Games Fest. Summer Game Fest. Thanks for being a part of Summer Game Fest, and remember, there are more events and announcements to come. We'll see you soon. Na! Hát gyerekek, ez volt a Summer Game Fest. Egy közel 2 órás adással készültek nekünk az öreg Geoff Keighleyék. Szerintem király volt. Azt mondták, hogy nem lesznek olyan hatalmas nagy bejelentések. Ezzel együtt azért úgy gondolom, hogy volt elég sok premier egyrészt, amit láttunk. Meg volt elég sok izgalom. Gamer most kérdezi, hogy akkor most jön a Last of Us PC-re. Igen, szeptember 2-án jön a tervek szerint a Last of Us remake-je, az első rész teljesen felújított, átdolgozott változata. Gyakorlatilag a Last of Us 1 sztoria a Last of Us 2 köntösben. Szeptemberben fog megérkezni PS5-re, és azt mondták most, hogy nem sokkal később PC-re. Holnap befejezik a Last of Us sorozat forgatását, és hamarosan remélhetőleg abból is látni fogunk valamit, és az látszott, hogy elképesztően izgatottak itt mindannyian, hogy beszéljenek majd erről, úgyhogy nagyon kíváncsi vagyok most már én is. Az elején féltem egy kicsit Pedro Pascaltól, meg Bella Ramsey-től, de azt mondják, hogy nagyon jó lesz. Az külön érdekes lesz látni, hogy ugye az eredeti Joelnek és Ellie-nek a szinkron hangja, Troy Baker és Ashley Johnson szerepelni fognak a sorozatban, valamilyen karaktert fognak alakítani, nem tudjuk, hogy milyeneket, de azt mondták, hogy nem csak egy ilyen egyperces cameo lesz, hanem fontos karakterek lesznek. Nyilvánvalóan alapvetően ők szinkron színészek, szóval meg tudnak szólalni más hangon. Érdekes lesz azt látni, hogy vajon az eredeti Joel-es és Ellie-s hangot tartják-e meg a sorozatban. Mert akkor az kicsit ilyen diszonáns lesz, de azt majd meglátjuk. Neil Druckmann valami újon dolgozik, de még nem mondták el, hogy min, és a Last of Us 2 multia pedig akkorára nőtte ki magát, hogy valami brutális, nagy standalone multi játék lesz belőle, story-orientált multijáték, amilyet csak a Naughty Dog csinálni, úgyhogy erre is nagyon kíváncsiak vagyunk. Természetesen minden így fontos játékról írunk külön is a GS-en, meg folyamatosan írtak a srácok, úgyhogy minden játéknak megtaláljátok a külön dedikált hírét, ahol összefoglaltuk a legfontosabb infókat. Ami érdemes trailer és kikerül jó minőségben, azt felrakjuk a csatornára, úgyhogy érdemes lesz ott visszanézni, mert szerintem egy csomó apró részletet észreveszünk még. Azzal együtt, hogy itt történtek a trailerek, egyébként nyilvánosságra került egy csomó, nem tudom, bejelentés, interjú, akármi, úgyhogy a GSO-n már most szerintem egy csomó játékról többet írtak meg a srácok, mint amennyit elhangzott a streamben, vagy ha most nem is mindenről, akkor a következő napokban nyilván ezek a fejlesztők folyamatosan interjúzni fognak, úgyhogy megállás nélkül érkeznek majd az új hírek, úgyhogy kövessétek a GSO-t, mert jönnek a dolgok. Nekem a Fort Solis is nagyon tetszett, ami szintén ilyen skiffy, űrben játszódó, kicsit Dead Space meets a Duncan Jones moonja, de a Callisto Protocol is elég jó, és parának tűnik, úgyhogy skiffy horrorból nem lesz hiány. Fontos technikai információk. Egyrészt kikerült ma a csatornára az Xbox Design Lab videónk,
lehetőséget kaptunk a Microsofttól vagy az Xbox-tól, hogy tervezzünk egy custom kontrollert, amit ti most megnyerhettek, úgyhogy csekkoljátok azt a videót, gondolkozzatok, kommenteljetek és nyerjetek magatoknak egy nagyon menő, nagyon egyedi kontrollert, amiből, ha minden igaz, akkor csak egy darab van jelenleg a világon, és aztán akár tervezhettek magatoknak ugyanilyet, vagy teljesen másmilyet, teljesen custom-öt, azt mindenképpen nézzétek meg, és nyerjétek egy kontrollert magatoknak. Vasárnap lesz ilyen közös együttnézős stream, akkor az Xbox Bethesda Showcase-t fogjuk megnézni, este 7-től, szerintem az olyan 9-ig fog tartani, és mindent is fognak nekünk mutatni, az is nagyon izgalmas lesz, és egyébként meg a hétvégén a GameStar csapata kint lesz a Playten és a Comic-Conon, úgyhogy ott lehet velünk találkozni, pacsizni, ajándékot nyerni, meg ilyesmi. A nagyszínpadú műsorát a Playten én fogom vezetni. Úgyhogy aki jön ki a Hungexpo-ra, az ott találkozhat például velem, de Csirke meg Paca is ott lesz, HP meg Mazur is kint lesz, a Pulivoodos srácok is kint lesznek, úgyhogy csuda, izgalmas. Én most nagyon szépen köszönöm nektek a figyelmet, remélem, hogy tetszett ez a stream. Ha így van, akkor dobjatok rá egy lájkot, ha nem lennétek még feliratkozva, akkor iratkozzatok fel, és csekkoljátok a GSO-t, minden is fel fog oda kerülni, és találkozunk a hétvégén a Hungexpo-n, a Playten, a Comic-Conon, és vasárnap meg az Xbox és Bethesda Showcase-en. Köszi, hogy itt voltatok, jó pihenést, sziasztok!